Book 2. 16. 16. 16. Godišnja doba i vrijeme. Évszakok és időjárás. Évszakok és időjárás. Ovo su godišnja doba. Ezek az évszakok. Ezek az évszakok. Proljeće, ljeto, Tavasz, nyár, Tavasz, nyár, jesen i zima. ősz és tél. ősz és tél. Ljeto je vruće. A nyár forró. A nyár forró. Ljeti sija sunce. Nyáron süt a nap. Nyáron süt a nap. Ljeti rado idemo šetati. Nyáron szeretünk sétálni. Nyáron szeretünk sétálni. Zima je hladna. A tél hideg. A tél hideg. Zimi pada snijeg ili kiša. Télen havazik, vagy az eső esik. Télen havazik, vagy az eső esik. Zimi rado ostajemo doma. Télen szívesen maradunk otthon. Télen szívesen maradunk otthon. Hladno je. Hideg van. Hideg van. Pada kiša. Esik az eső. Esik az eső. Vjetrovito je. Szeles idő van. Szeles idő van. Toplo je. Meleg van. Meleg van. Sunčano je. Napos idő van. Napos idő van. Vedro je. Derült idő van. Derült idő van. Kakvo je vrijeme danas? Milyen ma az idő? Milyen ma az idő? Danas je hladno. Ma hideg van. Ma hideg van. Danas je toplo. Ma meleg van. Ma meleg van.